És az egész élményt megosztani a barátokkal, talán ennél jobb dolog nincs is. Gyors fárasztás követően meg is tudtuk meríteni ezt a hibátlan gyékényes ütőpontyot. Nagyon büszke vagyok erre a halra. De aki igazán kitart, az mindig sikeres lesz. Egyszerűen lenyűgöz, mennyire sokoldalú a pontyhorgászat. Sokféle stílus, keverve, csűrve, csavarva. Én mégis úgy érzem, már megtaláltam azt, amire szükségem van. A nevem Bocskai Marcell, és engedd meg, hogy elmeséljem, miképp fogtam 3 kapásból 2 darab 20 kg feletti pontyot 1 hét alatt itthon, gyékényesen. Sziklay Csanád barátommal igyekszünk hagyományt teremteni abból, hogy minden évben együtt horgászunk a születésnapja hetén. Ez idén sem volt másképp, és már alig vártam, hogy ismét felejthetetlen élményekben gazdagodjunk. A tó egyik frekventált részén vertünk tábort, a nagy bedőlt fa talán már sokatok számára ismerős lehet. Előetetett, előkészített helyek szóba sem jöhettek, mivel folyamatosan horgáztak előttünk. Az én egyik nagy handicapem, hogy munkámból kifolyólag rengeteg időt töltök a vízparton, ezáltal rengeteg információt is meg tudok szerezni. Pontosan tudom azt, hogy mit csinál a többi horgász, és milyen helyeket horgásznak meg. Az első választásom egy egész éves kukoricás etetés 30 méteres körzetén belül volt. A legtöbb szelektív pontyhorgász messziről elkerülni ezt a helyet, én nem így tettem. A másik 2 etetésem az előttünk álló rész úgynevezett gyengébbik oldalán kapott helyet, de mivel a mederfeltérképezést a tudásomhoz képest a legjobban elvégeztem, ezért a bizalmam töretlen volt a helyekben. Számomra teljesen normális az, hogyha az első 1-2 nap kapástalanul telik. Majd eltelt a 3., illetve a 4. nap is csippanás nélkül. Az egészben ami a legaggasztóbb volt, hogy körülbelül ugyanannyi halugrást is láttunk ez idő alatt. Felfoghatjuk úgy is, hogy megint nem sikerült beleülni a tukliba. Hiszen előttem itt sorban fogták a halakat, köztük jó pár nagytestű példányt is. De biztos voltam abban, hogy annak a pár öreg territoriális nagy pontynak itt kell lennie valahol a közelben, még akkor is, hogyha nincs elég időm megvárni azt, amíg a nagy haltömeg megérkezik ismét. Aztán a kukoricás etetés mellől fogtam egy halat. Majd 30 óra után még egyet. Csak egy kicsit nagyobbat. A szelektív pontyhorgász első kapása 3 nap után egy 5 kilós hal volt egy egész éves magos etetett helyről. Itt még 28 mm-es originál Birdfood mix volt a csali. Ezután változtattam. Egy 35 mm-es süllyedő csalit kínáltam fel a hajszálon, és kizárólag 6 szem 35 mm-es csalit szórtam köré. És hát meg is lett az eredmény egy 23 kilós fenséges tükrös személyében. És az
egész élményt megosztani a barátokkal, talán ennél jobb dolog nincs is. Egy ilyen túrán nem az a legfontosabb számunkra, hogy minden halat megfogjunk magunk előtt, hanem csak azokat, amiket igazán leszeretnénk vadászni. Ehhez pedig a legalkalmasabb egy 35 mm-es Big Water, illetve 35 mm-es Bird Food a vízhőfokhoz megfelelően kiválasztott keménységben és méretében. Ez a fajta horgászat a pontyhorgászat egyik legnehezebb iránya. Akár 4-5-6 nap csippanás nélkül, amit mentálisan nem igazán sok ember képes földolgozni. De aki igazán kitart, az mindig sikeres lesz. Az eddigi időjárás, ami itt uralkodott, rendkívül saras, mocsaras és esős időt követően az első kapásomra sikerült fognom egy 15 fölötti gyékényesi hibátlan tőpontyot, amit most szeretném nektek megmutatni. Egy viszonylag távolabbi pontról érkezett. Egy gyors fárasztás követően meg is tudtuk meríteni ezt a hibátlan gyékényesi tőpontyot. A csali választás szerencsére abszolút nem okoz problémát, hiszen van egy személy, aki pontosan tudja, mire van szükségem a céljaim eléréséhez. A tanácsadási segítség természetesen nem csak számomra érhető el, ajánlom minden ügyfélnek, hogy éljenek ezzel a lehetőséggel rendelés előtt. A Boilie Mix kiválasztásánál 3 tényezőt kellett figyelembe vennünk. Vízhőmérséklet, szelektivitás és törpeharcsa. A Mixed Bird Food Mixből készült Boilie kellően szelektív ahhoz, hogy ne keltse fel túlzottan a kispontyok figyelmét. A 28, illetve 35 mm-es mérettel, megfelelő taktikával ugyan radikálisan lecsökken a kapásszám, de elenyésző mennyiségű kis halat fogtam a 2024-es évben, amikor ezt a módszert alkalmaztam. A 3-as vízoldékonyságú Boilie alkalmas volt arra, hogy akár 80 óráig bent hagyjam a horogcsalimat az etetésen. Mindezt gyékényesen, egy olyan időszakban, amikor a legaktívabb a törpeharcsa. Volt egy helyem, amire eddig még nem horgáztam, és az 5. napon pedig láttam, hogy elfogyott róla az etetés. De mivel még mindig nem volt kapás a másik 2 helyen, ezért túlzásnak éreztem azt, hogy egyből egy 35 mm-es horogcsalival kezdjek, illetve szerettem volna egy picit attraktívvá tenni a csalimat, ezért mixet váltottam, és a Bird Foodos etetésre egy 28 mm-es 50-50 mixből készült horogcsalit tettem fel. Egy szem süllyedőt, valamint egy 16-os popápot. Már csak egy kérdés maradt. Mire lesz elég 2 éjszaka? Majd ismét jött a csoda. Utolsó estére jött még egy jó hal. 23 kg, 3 hibás töves, íme.
Lám, mint a filmekben általában, ismét happy end a vége. Azt gondolhatnád, hogy nálam ez mindig így történik, pedig ez egyáltalán nem így van. A horgászfilmekben nem fogod látni az egy-hét kapástalanságot, és nem fogod látni a kis pontyokat sem, hiszen manapság arra már senki sem kíváncsi. Úgy gondolom, én a feladatot most sikeresen abszolváltam, tettem mindezt úgy, hogy nem titkolom, mennyi halat fogtam. Ez volt az én majdnem tökéletes horgászatom.